Jó napot kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Beszeretném mutatni a legújabb termékemet, egy kis ablaktisztító. A lényege az, hogy együtt dolgozik a szivacs, együtt a gumi, egyszerre mos meg egyszer szárít is, nem kell hozzá semmilyen ablaktisztító folyadék, egyszerű mosogatószeres vízzel, samponos vízzel egyaránt lehet dolgozni. Meg szeretném mutatni élőben is, több színben lehet megvásárolni, ha megnézik. Én járt használok, de ez nem jár hozzá, egyszerű mosogatószeres víz kell. Bármilyen mosogató jó hozzá, ezt fogom. Tehát, hogy nehogy valaki azt mondja, hogy tiszta ablakot mosok, jó, bezsírozom szalonával. Régebben kolbásszal kentem, de most már nem megy annyira, ezért szalonával kenem, mert régen még kolbászból volt a kerítés is nálunk. Nem tudom, jól lehet látni, hogy zsíros, még kezdem is zsíros, megmosom. Ezt a szalonát fogunk sütni. Na most fogom, belemártom a szivacsot, megmosom a szivacsal az üveget, az ablakot. Tehát autónál is ugyanúgy lehet használni, de bármilyen sima felületnél. Na most, nem is öblítem ki, pedig kivehetném a szivacsot, mert úgy kéne aztán kiveszem a szivacsot, kiöblítem, tisztán tartom, ráhelyezem a szivacsot a gumit, még ennek ellenére is szépen le tudja húzni. Nem hagy foltot, és rögtön szárít. A mosogatót csak feloldja a piszkot meg a zsírt. Na nézzék meg autószélvédőn. Autószélvédőn ugyanúgy működik. Homorú, domború ablaknál egyaránt lehet használni. Azt is megmutatom, hogy miért. Mert homorú ablaknál így dolgozik a gumi, domborúnál így. Tehát mindig oda hajlik, hogyha belülről például az autószélvédőt mostam, akkor a gumi így dolgozik. Homorúnál, és domborúnál meg így. Homorúnál így, domborúnál így. Na most fogom. Ráhelyezem a szivacsot a gumit. És lassan mutatom. A szivacs megy elő. Szedje a vizet össze, a gumi rögtön utána szárít. És nézzék meg. Ha akarnám, az egész autót le tudnám vele mosni, például nem ez van kitalálva. Csak azért mutatom meg, hogy teljesen mindegy, csak sima legyen a felület. Hát ez nem igazán csikorog, mert lakkozott. Na most, megmutatom ennél még egyszer. Mikor vásárokba járok kiállításokra, ez a szalonna mindenkinek tetszik, mindenki meg akar járni előlem. Hát így folyémból, tudja. Nézzék meg, jól bezsírozom. De hogy lássák, mennyi különbség van a régi ablaktisztítók között, azért azt is megmutatom maguknak. Már a leendő vásárlóknak, hogy amit a boltokban vesznek, ennek ez a hátránya. Tehát mindig csikot fog hagyni, és ömlik lefelé a víz, ennél viszont úgy működik, hogyha azt akarom, hogy ne is csöpögjön le a víz, fogom, kiveszem a szivacsot, kiöblítem, kicsavarom belőle az összes vizet, ne legyen benne víz, mert ilyenkor a szivacs, tehát mindig az fog előmenni, ezt be fogja szívni, hogy húzom. Meg tudom szárazra a kezemet, mert az lényeges, hogy akkor nem tudom megmutatni, hogy csikorog az üveg. Na most figyeljék meg, a fogás az így néz ki, tehát két ujjal megfogom itt a két, hát van egy kialakított kis luk, ide rakom, nem kell berakni a lukba, csak így megfogom, mutató ujjamat a gumi középpontjához, így. Utána oldalsó mozdulattal nézzék meg, húzom, befér a sarkokba, a szélekbe is, mert úgy van kialakítva a gumi. Azért nem akartam a lakásba azt a bemutatót tartani, mert azt is tudtam volna, az autót nem bírom bevinni a lakásba. Mert hogyha be tudtam volna vinni, akkor bementem volna. Na most. Megmutatom gyorsabban is, mert villám gyorsan lehet vele picivel dolgozni. Csak azért lássák, hogy tehát hiába lehet akár mekkora ablak, tehát folyamatosan tudok vele mindig haladni, hogyha hosszú is az üveg. Na most többféle technikával lehet dolgozni, tehát ilyenkor, amikor mosom, ilyenkor nem ér hozzá sose a gumi, csak a szivacs. A szárításnál viszont mind a kettőt használom. Nézzék meg, lehet ezzel a technikával is föntől lefelé, hogy csak piszok van, akkor, hogyha ott marad a piszok, akkor vissza tudok menni. Nézzék meg, a szivacs iránya a lényeg. Tehát össze-vissza nem fog működni, így se fog működni, így se fog működni, tehát ahhoz, hogy működjön, mindig megfordítom a kezemet. Tehát mindig egyszer jobbról van a szivacs, egyszer balról van. Jobbról, balról, és akkor haladok. Sőt, ha locsolnám a vizet,
fűzőtós slaggal is ide lehetne jönni. Ez meg ömlik a víz, nem nyomom rá, akkor is ugyanúgy szárítani fog. Tehát újságpapíron nem kell, ez már a múlté, nem kell ablaktisztító folyadékot vásárolni drágán, mert annak az árából meg lehetne venni az egész ablakmosót, tehát ezt az ablakmosót, nem egy vészes árban van. Adok hozzá tartalék szivacsot, tartalék gumit, és mindösszesen csak 2000 forint az egész. Egy gumi körülbelül 5-10 évet kibír. A szivacs, meg hogyha később tönkre, meg bármilyen szivacsot lehet hozzávenni. De minden szivacs jó hozzá. Na most köszönöm, hogy megnézték a bemutatót, és akit érdekel, az rendeljen meg.